Szevasztok! Ma csodálatos fali díszekkel készültem, és a Philadelphia Eagles-zel így kicsit csipás szemmel úgy nézem, de hát sajnos most érek rá, úgyhogy ez most lemegy, mert nyakunkon van a szezon, ma nem lehet várni tovább. Nagyjából hasonló dolog történt a Philadelphiánál, mint mondjuk a Detroitnál, amit mondtam néhány nappal ezelőtt, hogy ott is egy új lapot kezdtek, ugye 2021-ben új vezetőedző, új quarterback, azt még nem tudták előre, hogy ez egy mekkora új lap lesz, tehát ének kotta füzetből kitépett lap, ami hát nem a legszebb, vagy akkor ez ilyen nagy A3-as lap lesz belőle Philadelphia Eagles történelem könyvében. De hát végülis ez egy sikerre vitt akció volt. Mert hogy túl teljesítettek, és hát arról volt szó, hogy ők csak szeretnének ott építkezni, meg megnézni, hogy éppen ki hol tart, aztán hát véletlen bejutottak a play-offba. Ahol meg egyébként kikaptak. Úgyhogy hát ezáltal kicsit szomorúan ért véget a szezon. De hát hogyha azt vesszük, hogy hát is az elvárások fölött teljesítettek, akkor el lehet mondani, hogy jó úton vannak. És hogy jól indult ez a közreműködés, ami Nick Sirianni vezetőedzőt illeti, ami Jalen Hurts quarterback uraságot illeti, és ez teljesen egyértelmű, hogy a 2022-es holtszezonban komoly előrelépés történt, ami a Philadelphia Eaglesnek a játékos keretét illeti, de egyébként ez kicsit másodlagos, mert a leginkább az érdekelne bennünket, hogy mekkorát lépnek előre a tavalyi főszereplők. Nick Sirianni, talán akár Nick Gannont is bevonhatom a beszélgetésbe, aki ugye a védelmi koordinátor, és hát aki ilyen meglepetésre head coach interjúkra is jár, illetve Jalen Hurts, nyilvánvalóan ő is részese a képletnek, hogy így próbáljuk kitalálni, mi várható a Philadelphia Eagles-től. Én ellentétben azzal, amit Detroitnál mondtam, hogy szerintem a head coach az megvan, tehát innentől kezdve baj nem lehet. Inkább Nick barátommal vagyok szkeptikus azok után, ami történt az első évben. Hiába tolja be a filceket a füle mögé, és teszi ezzel magát szimpatikusabbá. Sajnos azt gondoltam, hogy ő az, aki a kevésbé alkalmas a feladatra, amit itt szántak neki, de hát ő is alkalmazkodott. És hát egy fiatal emberről beszélünk, egy éve vezetőedző, egy éve hív playeket. Nem lehet azt mondani, hogy itt a vége a csávónak, kész, soha nem lesz jobb, mert hát lehet, hogy jobb lesz, biztosan rutinosabb lesz, de hát ez kell is, hogy jöjjön, megye tavaly. Készen fura dolog történt ugye az Eagles-szel, az első 5 forduló után 5-ek voltak passz gyakoriságban. Úgyhogy Jalen Hurts a quarterback, igen, már akkor is ő volt. És hát Nickkel kapcsolatban én azt feltételeztem a szezon előtt, hogy ránéz a keretre, látja, milyen játékosai vannak, és akkor kialakít egy ilyen halálosztó playbookot. Na most ehelyett idehozta nekünk azt, amit a Philip Rivers-el futtatott Indianapolisban, Frank Reich, oké. Okay. Voltak benne azért sikerek az elején, hát a Falcons ellen minden jó volt az első héten, de hát aztán látszódott, hogy nem biztos, hogy ugyanaz a két ember a center mögött. Aztán hát véletlenszerűen rátaláltak a futójátékra. Hát őrület, ki gondolta volna. Utána, amikor már ez így kikristályosodott, hogy hát lehet, hogy ezzel kéne menni, utána már jó volt minden. És hát összességében persze azért köpködjük az Eagles offense-t, hát én sose, de a közmegegyezés szerint, hogy hát ilyen borzasztóan nem lehet támadni. Azért még egyszer nézzük meg a számokat. Én azt szoktam ilyenkor mondani, hogy tudom, a borzasztó minden, de mennyire borzasztó. Végül is hatékonyságban EPA alapon 12. volt az Eagles offense tavaly. Az förtelmesnek számít? Hát förtelmes, de van 20, amelyik még förtelmesebb, ugye. És persze az volt a vége, hogy bejutottak a playoffba, aztán kikaptak a Brady-től. Hát de a demagóg duma, tudom, hát nem nézett ki jól, hogy 3/4 nem volt pontjuk. De egyébként előfordul a legjobbakkal is, hogy bejutnak a playoffba, aztán Brady ellen kiesnek. Hát ritkán, de van ilyen. És hát olyan is van egyébként, hogy valaki nem jut be.
Ugye Herbert tudna mesélni erről, hogy az ő stílusában nem lehet nyerni. Hurtszel kapcsolatban ez egy szomorú vége volt, hogy ugye azt láttuk a playoffban, hogy hát nem sok sikerélmény éri első, második, harmadik downon, de hát neki nem is kellett volna, hogy ott legyenek. Egy ilyen Tampa Bay-el playoff meccsen nem is kellett volna, hogy összetalálkozzanak. Mert hát mindenki tudta, hogy azért New Orleans ugye jobb erőkből áll, nekik kellett volna oda jutni valahogy a hetedik helyre, de hát játszottak egymás ellen, Philadelphia-val, Trevor Siemian, jó, hát őt megverték. Úgyhogy Philadelphia nyert azon a meccsen, tiebreaker, stb. Ők jutottak be. De hát most attól, hogy volt egy ilyen csúnya playoff kizúgás, ez nem azt jelenti, na most durva lesz, hogy minden évben ez következne. Mert hát ugyanis van egy ilyen borzasztó dolog egyes játékosoknál, amit hát nem lehet előre látni, csak feltételezni, és ezáltal hát összezavarja az Excel. Ez úgynevezett fejlődés, ami hát tudom, hogy mindenkinek minden baja van tőle, és azt szeretné, hogy mindenki ugyanúgy játszon minden évben, hanem ahogy a Maddenben benne van a ratingje, a fast himbálózol ide-oda, de van ilyen, hogy bizonyos játékosok egyik szezonban a másikra jobbak lesznek. Például az Jalen Hurts nevű ember, vele is előfordult. Pont ugye volt a már meghallgattam, érted, fűzővel kifelé szezonban harangozó, már ők is csinálják, Katona Dani is elmondta. Jalen Hurts minden évben fejlődik, amióta elkezdett fotballozni. Tehát akkor lehet, hogy megvan a következő lépés. Lehet, hogy még nincs vége. Mert hogyha az a vége, amit láttunk tavaly, hogy ez a csávó, kész, vége, kifejlett, végső harmadik szintes Pokémon, nem lesz már jobb, hát akkor fölösleges foglalkoztatni. De mi van, hogyha jobb lesz? Hát akkor meg lehet, hogy jobb lesz, mint még a Prescottnál jobb lesz. Hát az durva lenne, mi? Aztán támadná ott a liga tetejét, ami a futott yardokat illeti. Levétekezhetetlen offense. Hát az milyen jó lenne, látványosan? Én mindig ebből indulok ki, érted, hogy egy csávó az győz. Tehát most egyre interception nem dob, és általában akárhova állítják, érted, győz. Úgyhogy én arra számítok, hogy a következő évre is megteszi a következő lépést. Mert egyébként az Eagles kedvez neki, könnyű kedvezni neki, mert hát ugye a kezdő irányítók közül Jalen Hurts keresi a legkevesebb pénzt. Most gyorsan végig pörgetem a fejemben, hát a clevelandi szituáció az bonyolult, de talán még a Brissett is többet keres. Úgyhogy szerintem így van. És hogyha azt nézzük, hogy mennyi first down-t, mennyi yardot csinálsz, hát abban pénzre arányosítva, hát az Eagles így ennyivel van a tetején mindenkinek, mert ahhoz képest, hogy milyen keveset keres az emberük, hát borzasztóan sok hasznot csinál. Most nyilván, hogyha valaki keres 230 millió dollárt, akkor attól többet vársz el, de hát alapvetően így, hogy minimál bérért playoff kaliberű teljesítményt leteszel az asztal, azt azért elfogadod, de azért hosszú távon nem az a cél, playoffba bemenjél, hanem hogy legyen bajnoki cím, ugye? Tehát ehhez azért nyilván fejlődni kell Jalen Hurtsnek, mert a passzjátékban nem volt ott az elitben. Na de hát erre azért éles szemű Howie Roseman is rálátott, hogy hát nem igen volt kinek dobni főnök, mert itt van a Devonta Smith, aki sovány, és hát itt van, aki azért újoncként azért megmutatta, hogy mire képes, de hát azért nem egy alfáról beszélünk, és akkor azt mondta, hogy jó, mi lesz volna, ide hoznánk AJ Brown-t. Hát akkor hozzuk ide az AJ Brown-t. Ezáltal, még hogyha Jalen Hurts nem fejlődik semennyit, nulla, ugyanaz marad, mint tavaly, hát akkor is jobbak lesznek a számok. És akkor érted, már 9-8-ról indulunk, tehát ezt hozták össze előző összeállításban, amikor csak futás volt lényegében. Most jön egy AJ Brown ezzel megtámogatva, hát akkor előrelépés, csoport elsőség, playoffs. Azt ugye tudjuk, hogy a Dallas nem nyerheti meg, mert tavaly nyerték meg a csoportot, és benne van a szabályzatban. Nem lehet megnyerni egymás után kétszer, tehát ez most az Eaglesnek áll. AJ Brown érkezésével szerintem favorit az Eagles, és az lesz majd az érdekes, hogy Hurts mekkora lépést tesz előre, ha tesz, ugye, mert AJ Brown-t ő már állandónak tekinthető, tehát vele már nincs baj, ő már olyan, mint a Maddenben, ugye, csak ne sérüljön. És hát ő már folyamatosan magas szintű teljesítmény nyújt. És ugye Jalen Hurts-ot láttunk már egy hasonló alfa wide receiverrel együtt játszani, igaz, hogy az egyetemen, ugye CeeDee Lamb-bel, és ott hát megvolt az a fajta összhang, amit hát nehezen tanítasz. Tehát ott olyan bizalom volt, hogy figyelj CeeDee, 30 milliárd mélyen vagy hárman fognak, azért meglövöm neked. Tehát azért Jalen Hurts-ben megvan ez a hajlam, hogyha látja, hogy az ő kedves csapattársa
technikásabb, ügyesebb, tehetségesebb, mint a védők, akkor megadja neki az esélyt. Na most AJ Brown többet nem szeretne az élettől, csak hogy jöjjön felé a labda. Aztán a többit majd ő beviszi. Ha kell, emberrel. Szóval Philadelphia Eagles megtartotta az erősségét, tehát továbbra is támadófal nagyjából változatlan, darálják a futást rettentően, még lehet Miles Sandersnek is lesz társadánja. Nem mondjátok, hogy neki, mert elizgulja. Illetve hát AJ Brown egy olyan klasszis érkezik meg, aki ugye lefedi az első számú elkapó posztját, mögötte mindenki tolódik, tehát Devonta Smith már csak a második helyen van, akár Goddard-tel így megosztva, tehát mindenkire jótékony hatással van, hogy ő ide érkezett. Úgyhogy benne van, hogy ilyen radikális ugrás következik, kérem szépen, Eagles támadó sortól. Én legalábbis látom benne. Arról nem is beszélve, hogy tavaly mekkora bal szerencséje volt a csapatnak, mert hát ha valaki emlékszik, akkor volt 7 olyan forduló egymás után, amiből 6 meccsen volt elvett touchdownjuk, érvénytelen touchdown, annyi érvénytelen touchdownt még az életedben nem láttál. Mert be se kerül az összefoglalóba, de mindig levonták. Egymás után folyamat, volt olyan meccs 2-t levontak. Tehát érted, azokat véletlen megadnák, ó, hát a sasszeműek mondjuk betartják a szabályokat, de ezek ilyen fura dolgok, amik ott megtörténtek, hát az még jobban megnyomná a hatékonyságot, hogyha csak az irányító számokat nézzük. Úgyhogy hát Jalen Hurts nyilván az én emberem, én képviselem itt Magyarországon. Nyilvánvalóan azt kell mondanom, hogy ő jobb lesz, mint tavaly. És mondom, tavaly 12. volt az offense. Annak ellenére, hogy Nick Sirianni hát olykor fejjel lefele tartott a playbookot. De mégis, aki úgy gondolja, hogy hát ez a Jalen Hurts projekt ez nem megy sehova, az is tud bizakodni, hogy az Eagles kapcsán, hát nem feltétlen idén, de jövőre megvannak az opcióik, hogyha arról lenne szó, mivel megvan a 2 első körük, 2, vagy a New Orleans is küldött nekik, megvan a sajátjuk. Na most ez mind a 2 olyan, hogy 15-nél jobb nem lesz, tehát én 1/15-nél jobb nem lesz szerintem egyik pick sem, de ha már összecsomagolod, már tudsz felfele menni, vagy be tudod váltani, hogyha valamelyik franchise quarterbacknek kinéző ember megbolondulna, és akkor át tudod hozni, esetleg a fizetését ki tudod gazdálkodni, hát nehezebb, ugye Hurstnél mindenkinek nehezebb a szerződését kigazdálkodni, de vannak opciók az Eaglesnél, tehát az biztos, hogy fényes a jövő, és az a kérdés, hogy idén mennyire fényes, meg hogy ez a személyzet összeáll-e, mert hát van, aki fél attól, hogy ugye Jalen Hurtsre, hogyha hosszú távon építenek, és bebetonozza ezt a wildcard csapat státuszt magának, jaj, hát akkor mi lesz? Na most ez nem 2022-nek a problémája. Ugye megy a harmadik idényére készül, nem kell vele hosszabbítani, nem kell vele semmit csinálni. Ő megy, darálja, próbálja életbe tartani a kezdő karriert. Ez szerintem biztosan sikerülni fog, de hát itt azért már belejátszik az, hogyha nagyon jól menne, akkor mennyire derogál neki a futás. Mert ezeknél rohangálós fiatal gyerekeknél, halljátok, én mindig azt sajnálom, az elején még jön, még izgalmas, aztán elkezd derogálni neki a rohangálás a labdával. Hurtsnél is sajnos láttam ezt a fajta tendenciát. És hát persze szuper izgalmas ezen játékosoknál, Lamarnál vagy Trey Lance, ha még szóba se került Trey Lance, kiemelkedő szezont várok tőle. Meg Jalen Hurtsnél is, hogy már ne az legyen a végén, inkább akkor megpróbálom bepasszolni precízen. Hát jó van öreg, hogyha ilyen nagyot fejlődsz, akkor persze, akkor csináld, de lehet, hogy olykor könnyebb lenne az, hogy megtartanád, aztán bevinnéd a lábaddal. Szóval ne derogáljon, kérem szépen, hanem próbálj meg kimaxolni azt, ami benne van, és akkor lehet igazán hatékony ez az igaz. És akkor még egy szót nem mondtam ugye a védelemről, amelyik hát tavaly közrőhelyi tárgya volt összességében Gannon edzővel, még hogyha ő is kicsivel modernizálná hozzáállását, hát akkor nyilván abban is jönnének a százalékpontok, amik indulnak a győzelem irányába, jó irányba, és azzal is már lehet, hogy tudna segíteni a csapatának, hogy nem 21-et kapnának, hanem csak 20-at. Átlagosan akkor már milyen jó lenne, mert az számít egy-egy mérkőzése. És itt azért a sorsolás az olyan, hogy azért vannak nyerhető meccsek, de nyilván vannak rangadók is, azért a Cowboys ellen oda-vissza kemény lesz, de ettől függetlenül én azt gondolom, hogy ezekkel a manőverekkel, amit csinált az Eagles, nem sok volt a holt szezonban, de leginkább ugye az AJ Brown csere,
Én azt gondolom, hogy a csoport favoritjává léptek elő. Itt van akkor a felállás többféle árnyalatában a zöldnek, hát főleg ami a defense-t illeti. Támadósorban nagy átalakulás, nincs egyetlen új arc a képen. De kezdjük akkor az irányító szobával. Számomra egészen jó névsor, ami ott kialakult, hiszen ugye Minshew is itt van, Reed Sinett és Carson Strong is elérhető, szóval előszezonban Philadelphia alkotás benne van, bár All-Star meccsen Strong nem volt olyan ügyes, lehet, hogy ő majd a végén lerontja, de Minshewval és Reed Sinettel hát biztosan alkotni fog a cseresor is. A kezdő pedig Jalen Hurts-el fogja ezt majd megtenni. Nem lesz neki 5000 passzolt és 1000 futott yardja valószínűleg, de kellően távol tartja magától a linebackert, az edge rushert a snap pillanatában, nem tudnak nagy rösszel elindulni, és ez majd meghozza valószínűleg a sematikus előnyöket, ahogy azt a rohangálós irányítóknál megszokhattuk. Már csak ki kell használni, ki maxolni ezt az előnyt, amivel nem sok csapat bír. Mellette Miles Sanders, ugye a running back szerepkörben, azok után, hogy tavaly az összes gólvonalas touchdown-t ellopták tőle, és nulla TD-vel zárt, ez valószínűleg meg fog változni, de hát a hasznosságot nem csak ebben lehet mérni. Jordan Howard ugye nagy gólvonalas keselyűnek számított, ő már nincs itt. Hurts itt van, tehát lehet, hogy közelről ő beviszi, illetve a fiatalabbak közül hát Boston Scott-tal hosszabbítottak, és Kenneth Gainwell is még a keretben van, szóval olyan igazi hótoló running back-je nincs most az Eaglesnek, inkább fürgességre, sebességre építenek, de hát a kiváló Jordan Howardot bármikor vissza lehet hozni egy meccsre. Valószínűleg nem a running back szobán fog múlni majd a sikeresség, hanem a támadó falon, igen. Jason Kelce továbbra is a keret tagja, center pozícióban még vállalja ezt az évet is, úgyhogy Landon Dickerson a jobbján guard posztra tud akkor beépülni, lehet, hogy hosszabb távon. A bal szélen továbbra is a polinéz részleg Mailatával és Seumalóval, jobb szélen pedig Lane Johnson. Ez egy könnyen felsorolható névsor, hiszen kevés variálás történt benne, és egészen kiemelkedő szinten tudják majd a tekül munkát lehozni. Belül azért nagyobb kétségek vannak összességében, de még így is valószínűleg ott lesznek a liga felső felében, ami ugye a fal belsejét illeti, még akkor is, hogyha mondjuk rosszabb éve következik Seumalónak, vagy Kelce nagyon megöregedne, de szerintem emiatt nem kell aggódni. És ugye van utánpótlás, mert ugye hát vannak olyan játékosaik, akik hát szerencsétlenebb csapatokban valószínűleg kezdők lennének. Nem feltétlenül Cam Jurgensre gondolok, ugye egy újonc centerről van szó, azért újoncként nehéz bekerülni, de már előre draftol ugye az Eagles, ezt megszokhattuk náluk, úgyhogy itt van a trónörökös, hogyha Kelce majd abba hagyja, nagyon atletikus fiú. Driscoll egy olyan gárd, akit sok helyen szintén el tudnék kezdő csapatban képzelni. André Dillardra a szélen ez nem biztos, hogy igaz, de azért ő is találna szerintem munkát magának. Szóval azért vannak a padon olyan játékosok, akik hogyha bejönnek, akkor hát nem ájulsz el, hogy összeomlik majd az egész. A nagyszerűen kialakított támadófal az ugye az alapja mindennek, ez Philadelphiában megvan, úgyhogy lehet lelkesedni. És most már ugye az elkapósor is jobban néz ki, ahogy arra kitértem korábban, így, hogy AJ Brown figyelget Hurts irányába. A pályán kívül egészen csodálatos összhangban vannak, arról már jött dokumentáció, én szerintem a pályán sem lesz ezzel semmi baj. Azért AJ Brown egy könnyen megtalálható játékos. Devonta Smith-től várjuk a második éves előrelépést, most, hogy már azért kicsit lenyugodhatott, hogy profi körülmények között is lehet játszani sovány lábbal, és Quez Watkins-t neveztem ki harmadik számú wide receivernek korábbi eredményei alapján, én azt gondolom, ez teljesen jogos, és hát ő volt az, aki az explozív játékokat azért szállította, míg az első sorban erre beruházott Jalen Reagortől ez nem lehetett elvárás, vagy hát hiába lett volna. Úgyhogy Reagor kiszorult a képről, de azért hát gondolom, hogy a rotációban részt vesz, nem fognak róla lemondani augusztus végén, de az hát könnyen lehet, hogy a játék ideje lecsökken majd,
és még az utolsó Carson Wentz-es idénynek a maradék wide receiverei közül hát nagyon kifele áll a rúdja. Greg Wardnak, vagy Arcega Whitesidenak, aki most már tight endként gyakorol, hát az már az utolsó kenet általában. Főleg azért, mert hát Nick Sirianni elhozta korábbi bajtársát Indianapolisból, Zach Pascal személyében, aki szintén óriási pálya mágnesnek számít. Teljesen mindegy, hogy kik vannak körülötte, ő fönt lesz, és ő majd blokkolja a futást. Úgyhogy hát erre valók a wide receiverek, nem? Nagyon sötét lóként a istálónak a legvégén, ugye Devon Ellenről is szokás beszélni, korábbi oregoni atléta, aki megpróbálkozik az amerikai futball karrierrel, hát őt majd megnézzük edzőmérkőzéseken, hogy mit tud a labdával kezdeni, de hát alapvetően nem olyan könnyű pályára kerülni most már itt az Eagles elkapó rotációban, hogyha nem jön a bogár. De hát, hogyha arról van szó, hogy meccsenként 3-4 go route-ot fusson, hát persze, azt azért meg lehet tőle kérni, csak közben valami special team értéket is kellene generálni, úgyhogy még az atléta fiút megnézzük, mennyire komolyan vehető projekt. A tight endek maradtak a végén, a Dallas Goddardben benne van a potenciál, hogy top 5-ös tight end szezont lehozzon, ha pusztán így az elkapási statisztikákat nézzük. Rohangálós quarterbacknek nagy barátja mindig a tight end, úgyhogy Goddard esetében a tehetség is jelen van, nem pusztán a használata miatt jönnek majd a statisztikák, hanem tehetség miatt is. Mögötte pedig nem tudom, hogy Calcaterra nevű fiú mekkora szerepet fog kapni, ugye 6. körös csak, mert már néhányszor visszavonult a agyrázkódások miatt. Neki is volt némi hype-ja, mert egy jókezű gyerek, de simán kinézem azt, hogy stall, majd még előtte marad a depth charton, mert egész egyszerűen ő tud blokkolni, még a többiek nem igazán. Ebben a csapatban meg azért majd kell blokkolni, nem tudom, észrevették-e. Szóval, hogyha minden összejön, akkor ez lehet egy top 10-es offense. Nem úgy fog kinézni, mint a legtöbb másik offense, de mivel a gyengécske csapatokat, akiknél nem működik a védekezés túlságosan jól, hát benne van, hogy ilyen 40-ekkel megtámadják, és az majd felfele húzza a számokat, én erre számítok legalábbis, és az meg majd azt jelenti, hogy a tavalyi 12. helytől még akár fentebb is tudnak menni, de azért odáig nem merészkednék, hogy a Lamar Jacksoni, Cam Newtoni MVP szezon majd lemásolná Jalen Hurts, azért ennyire realista tudok maradni, de azért meg kéne közelíteni, öreg. Ami a defense-t illeti, hát eddig a videóban nem sok szó esett róluk, de hát mellékszereplők ebben az Eagles projektben momentán. Hol van Fletcher Cox? Kezdjük azzal, hogy volt merszem lehagyni Fletcher Cox-ot? Figyelj, kivágták ebben a szezonban, aztán visszaigazolták némi pénzügyi mahinálás miatt, de hát ugye az Eagles idén beadta a kérelmet, és megkapták a jogot az NFL-től, hogy 12 védővel tudnak játszani, mert hát ugye Jordan Davis 2-nek számít, ezt hallottam. Tehát ő majd beáll nose tackle-be, és hát innentől kezdve lényegében ő lesz a védőfal egymaga, és a többiek meg akkor majd boldogan tudják védekezni a paszt. Vagy a Jordan Davis, amellett, hogy mindenkinél nagyobb, mindenkinél erősebb, és mindenkinél gyorsabb is. Na, majd megnézzük ezt hosszú távon, hogy bírja, hány snappet tud a pályán tölteni. Hát, hogyha egy meccsen 60-at, akkor nem lesz probléma valószínűleg, mert akkor a bajnoki címet megnyerik, de szerintem annyi azért nem lesz. Mellette Hargrave, ugye hát fiatalabb Cox-nál, úgyhogy megkapja a bizalmat itt a képen is, de természetesen az öreg Fletcher tud jönni, tud oktatni, egyrészt edzésen, másrészt talán az ellenfél támadó falakat is, de már eléggé le van lassulva korábbi önmagához képest, de nem probléma, mert hát van rotáció, Milton Williams például be tud jönni, hogyha egyértelmű passz szituáció van, és arra lenne szükség, hogy valami penetrátor legyen a pályán, hát az nem Hargrave és nem Jordan Davis, bár állítólag Davis mindenre képes, de nyilvánvaló, hogy Williams egy egydimenziós játékosként azért egy jó szerepkört be tud tölteni. A szélre érkezett Hassan Reddick, nem nagyon tudtam, mit kezdjek vele, de végül beküldtem a kezdőcsapatba, edge pozícióba, volt ő ugye off-ball linebacker is, ez egy ilyen keresett pozíció az Eaglesnél, ezek a hibrid háttérrel bíró játékosok, de hát pass rush-ra lenne leginkább szükség, főnök, úgyhogy odaállítottam Reddicket, hát ebben a legjobb, ugye?
egy-egy meccsen mindenképpen, aztán hajlamos eltűnni egy hónapra. Másik oldalon pedig akkor Josh Sweat, az, aki a leginkább bevált, úgyhogy megkapja a kezdőcsapatot. Brandon Graham már kiöregedett, igaz, hogy keretben van, és hát Barnett volt, aki ugye első körös választott, de hát őt is csak nagy duzzogva igazolták újra, és hát a fiatalabbak közül meg Taron Jackson van az, akinek még volt komolyabb játékideje, és hát lehet, hogyha nagyon lassulnak Grahamék, akkor ez folytatódik, de Reddick is el tud venni előlük. Összességében nem néz ki túlságosan masszívnak itt a pass rush arzenál, tehát azért volt igazolás, próbáltak variálni, de hát az Eagles védelem nem úgy akar nyerni, hogy földbe állítják az irányítót valószínűleg, hanem ügyeskedéssel, sémából, és hát ebben nyilván egy nagyon fontos alapkő volt, hogy itt van Jordan Davis, aki négy embert majd lefoglal egymaga. A linebacker posztra is ugye jött egy fiatal, újonc fiú, nagy nevű, Nakobe Dean, Davisnek a csapattársa, de őt még nem neveztem be a kezdőcsapatba, mert egyrészt nem tudom, hogy van, másrészt meg hát tiszteletlenség lett volna a rookie-t bekiabálni. Úgyhogy maradok TJ Edwardsnál, nyilvánvalóan hát azért valaki kell, aki lekapcsolja a futást izomból, és mellé elhozták Kaiser White-ot a Chargers-től. Neki ugye van safety múltja, tehát elvárnánk, hogy akkor akár a weak side linebackerként, akár safety helyére visszalépve a coverage-be jó legyen. Úgyhogy ez az ő feladata elsősorban, de hát hogyha azt látják, hogy ez a Nakobe Dean gyerek, hát jogosan volt hype-olva Georgia-ban, és ő volt a defense-nek a főnöke, és tud mozogni, nem lassú, akkor hát előbb-utóbb kirobbanthatatlanná válik. Úgyhogy ezt a részleget is monitorozni kell. Hogyha a Dean nem áll készen, akkor sincs igazából nagy probléma, mert ilyen megúszós linebacker felhozatallal bír az Eagles, de a liga nagy részéről ez elmondható. Néhány éve, amikor elhozták Davion Taylor, én azt hittem, hogy ő lesz az, aki majd a coverage linebacker poszton majd beválik, de úgy néz ki, hogy ez szürkületbe vész ez a projekt azzal, hogy Kaiser White-ot inkább elhozták, és ami engem borzasztóan érdekel, hogy ezek az edge játékosok, akiket off-ballba átképeznek, hogy ezekkel van valami terv, vagy csak véletlenszerűen vannak ilyen marhasokat. Mert itt van ugye ez a Patrick Johnson fiú, tavaly egyáltalán nem értette, mit akarnak tőle off-ball linebackerként. Erre idén megint hoztak kettőt, ugye Kyron Johnson-t Kansasből, meg az Ali Fayed-et. Jó, nyilván ezek ilyen UDFA igazolások, de ugyanarra a szerepkörre, nagyjából mint Reddick. Szóval biztos, hogy emögött azért van valami, tehát valami egzotikusat még bele akarnak csempészni ide, hogy ki honnan induljon, úgyhogy majd még azt is megnézegetjük, de lehet, hogy csak simán félrecastingolták ezeket a játékosokat, akik pass rusherek lennének, csak oda kicsinek minősülnek. A secondary-be is érkezett őrületes erősítés, ugye James Bradbury-t tudták kimenekíteni a Giants-től, tehát amellett, hogy a riválist gyengítik, saját magukat erősítik, és hogy most Darius Slay-nek a túloldalán végre van egy méltó partner, és hát nem lehet most már meghatározni, hogy melyik szélen erősebb az Eagles, mert mind a két oldalt van hozzáértő, megbízható, rátermett ember, és hát ez azért kevés csapatról elmondható. Slay és Bradbury sem ma kezdte már, tehát azért jó néhány NFL akció van a hátuk mögött, de hogyha nem lassulnak, akkor rutinból rengeteg dolgot meg tudnak oldani, és az sokat érhet itt a csoporton belül, de hát akár átköthetem az egész konferenciára, ha már itt playoff mezőnyről beszélünk. A slot helyén Maddox, az, aki megkapta a bizalmat tőlem, és így az elmúlt években azért a sok forgóajtóba bekerülő, kikerülő cornerback közül még ő az, aki a legjobban tudta a helyét állandósítani. De hát azért vannak opciók, itt van ez a Zach McPherson fiú, aki a tavaly játszogatott azért Texas Techből, de én még nem mondtam le Tay Govanről, akinek a második idénye következik, nem játszott tavaly sem ennyit, meg az előtt se az egyetemen, de amikor játszott, akkor kiváló volt. Ugye az Arizonából idehozták egy csere keretében, szóval hát biztosan láttak benne fantáziát. Nyilván nem fogja Slate és Bradbury-t kiszorítani a kezdőcsapatból, de ha esetleg muszájból be kellene jönni, hát már nagyon érdekelne, hogy most mi van vele.
Kayvon Wallace még olyan játékos, aki a slot pozícióját akár elviheti Maddox elől, de nem sok ráutaló jel volt a korábbiakban, hogy ez megtörténne, és lehet, hogy safety backupnak írják be inkább. Így a safety sorban is az egyik utolsó igazolás, az Jackiski Tart volt, akit a 49ers-ből lehet ismerni, és hát lehet, hogy az előélete alapján még inkább kezdőcsapatban várható, mint Marcus Epps, de én már itt nem akartam a végén variálni. Utolsó évében hát nem sok különbség volt a két játékos között, úgyhogy a rendszer ismeret miatt maradok Marcus Epps-el, de ha véletlen azt látom az első héten, hogy Jackiski Tart fut ki a kezdőcsapattal, senki nem fog meglepődni rajta. A free safety az Anthony Harris lesz, az teljesen egyértelmű, aki ugye nem játszik olyan jól, mint a minnesotai csúcspontján, de hát még így is azért stabil helye van. Szóval ez a defense valahogy így fog kinézni, valószínűleg nem annyira vanilla védelem lesz, mint amit tavaly Gannon kitalált nekik, mert hát annál, nem tudom, még a Maddenben is jobban megvariálják, hogy mit csináljon a defense. Gannon úgy gondolta, hogy lehető legegyszerűbbet kéri meg a fiúktól, pedig nem arról van szó, hogy itt rutintalan fiatalok lettek volna. Hogyha ezt kicsit megvariálja, vagy pusztán a személyzet magasabb szinten teljesít majd, akkor nyilvánvalóan elvárható az előrelépés a védelemtől is. Fogadási szempontból hát nem tudtok olyan számot mondani, amire azt mondanám, hogy kevesebb, de hát aztán egy nagyon kicsi számot láttam az Eagles neve mellett, 8,5. Hát hallott, hát divatosan azt mondom, hogy könnyen fölé, utána meg megnéztem, kivel játszanak. Egyébként nem olyan vészes az a sorsolás, mert ugye Detroit-tal kezdenek, hát a két kedvencem egymás ellen az NFC-ből. Hát micsoda mérkőzés lesz, prime time remélem, igen, 1 órakor. Szóval Detroit, Minnesota, verhető, Washington, Carson Wentz. Oké, megkapod te is a magadét. Jacksonville, állítólag nem olyan erős. Arizona, kisgyerek van náluk, jó, ki tudja, gyenge defense, átfutnak rajtuk. Dallas, nagy rangadó, hát halad itt utána bye week. Dallas még egy utolsó erőfeszítéssel lenyomják 6-0 a bye week előtt, nem? Hát úgy számolod te is, ez 6-0-nak tűnik. Pittsburgh, baj van. Houston, még nagyobb baj van. Washington, megszemélyesült a baj. Hol tartunk? 9-0. Indianapolis, idegen, hát a fiúk ne haragudjatok már. Ha döntetlennek néz ki az a meccs. Green Bay, ne beszéljünk róla. Tennessee, nem merem mondani. New York Football Giants, már most decemberben vagyunk, most kezdődik csak a Giants széria. Hát állítólag ők verhetők. Chicago, az is verhető állítólag, at Dallas karácsonykor. Hát figyelj, nagyon sok texasi fiatal fiúnak el lehet rontani a karácsonyát. Erre vevők, Philadelphia drukkerek, másik irányba is igaz. Szóval az jó meccs lesz. Aztán New Orleans, közvetlen playoff rivális, jó, és a végén a Giants-el zárnak. Hát ott már Gardner Minshew lesz, hallod, hát ennyiből. Szóval ez 10-valahány győzés. Végén már nem bírtam számolni, tehát elfogytak az ujjaim. Úgyhogy Philadelphia könnyen fölé. Hát nem, hát ennyi alapján kijön. Ha még Hurtsöt fejbe vágnák esetleg, mert volt olyan, bejönne bajuszos Gardner Minshew. Hát ezek közül, hát rengeteget megnyernének vele. 8,5 fölé mondanád Gardner Minshew-val? Vagy ott billegne? Hát figyelj, AJ Brandt eltalálja ő is. Földön a jelenléte az nem olyan szép, de ott is lenne. Úgyhogy hát arra azt mondanám, hogy billeg, de meg lehet. 8,5. Hát Jalen Hurts-el könnyen. Fejlődés várható. Így. Nick Sirianni behívja jó pléjeket, szöveg kiemelővel behúzza azt, ami baromság, amit a Philip Riversnek kellett volna behívni, és akkor Eagles megnyeri a csoportot. Playoff mérkőzésen jön valami szerencsétlenebb wildcard csapat, aki véletlen jut be, mint tavaly ők, van esély egy győzelemre, hogyha valami rátermettebb, de nehezen ott bejutó nagy csapat, hát akkor az ott húzós lesz alapvetően, de ez már a jövő szezonnak a problémája, hogy hogyan értelmezzük majd a rájátszás szereplést, mert az biztos, hogy jönni fog. Na hát ennyi lett volna az Eagles, remélem nem visszhangzott nagyon durván, néha gyanús volt egyébként, de hát mindegy, próbáltam az óromat hozzányomni a telefonhoz, mert általában segít.
Várlak titeket a folytatásra is. Valószínűleg már nem lesznek továbbiakban fali díszek, de ettől függetlenül, ami csodálatos témák várnak ránk a nyugati világból. Úgyhogy ott találkozunk legközelebb. Köszönöm mindenkinek a támogatást, aki a patreon.com-on is ott van, vagy akár itt a YouTube-on minden egyes alkalommal, amikor jön ki az új adás. Csak így tovább, aztán Hall of Fame meccs, előszezon meccsek, de jó lesz már, mindig elmondom, kanadai futball, az is nagyon jó. Úgyhogy nézzük mindegyiket, meg utána beszélgetünk róla. Szevasztok!